húsvét táján ugye az ember néha elgondolkodik, hogy picit magába vonul, hiszen csupa rohana ez a világ, és milyen jó, amikor hamvazó szerda eljön, és akkor tudja az ember, hogy nagy bőjt van. Jönnek a csodálatos keresztútak, ahol az ember részt vehet. Egy picit magába néz, egy picit szembenéz, hogy a hétköznapokban mit tett jól, mit rosszul, és egy picit eleveníti a lelkét. Úgy a családjával, mint a baráti körben. Hát ugyanúgy vagyunk ezzel a hagyományos tojásírással is, amit én személyesen Bartis Erzsike, akit azt hiszem már nagyon sokan ismernek, itt ahol élek 28 éve, a Gyimesekben születtem, nagyon régen, és el sem tudom képzelni azt, hogy húsvétkor a mi asztalunkra mehémes tojás kerüljön. Gyönyörűek, szépek, mindenkinek a motívumai, tisztelem és szeretem is, de én ezt hoztam otthonról, és ezt írom. Ezt adtam át nagyon sok emberkének, gyereknek, felnőttnek, évente a tájházba, hiszen tudni, Gergyőszentmiklóson van egy tájház, ahol húsvét előtt 2 héttel több mint 1500 gyerek ugyanúgy felnőtt megfordul, a kisebbek megtanulják, a nagyobbak is megtanulják, a kisebbek egy kicsit lassabban, a nagyobbak azok gyönyörűen. Hát elmondhatom, hogy most már nagyon-nagyon sok ember asztalán hímes tojás van. Nem nekem köszönhető, ugyanúgy az ők munkájuk is benne van. És ezzel azt hiszem, hogy nem Gergyószentmiklós gazdagabb, vagy nem az egész ország gazdagabb, hanem az én lelkem gazdagabb, mert amit kicsi korom óta, 5-es korom óta tanultam, egy Ilonka néni nevezetű idős nénitől, azt magammal hoztam. És csak azt próbálom továbbadni, családon belül, városon belül, a kollégáknak. És az ember, amikor úgy a lelkével egy picit rendben van, akkor elgondolja, hogy de jó Istenem, hogy van is ez a hagyomány. Mert ugye, amikor a hagyományról beszélünk, akkor az embernek eszébe jut a szülőföldje, eszébe jut, ahol felnőtt, eszébe jutott, amikor a drága édesanyám törülgette a tojásokat. Én írtam, ő festegette, törülgettük, mesélt. Aztán minden elmúlt egyszer. Hát épp azért csinálom ezeket a hímes tojásokat, hogy ez nem múljon el. És mindenki asztalára kerül. Hagyimesi hímes tojás, halapis tojás, lapi rátétes, ha bármilyen vidékről. Az az Úr Jézusnak a feltámadását jelzi. Mi nálunk kimondottan nagy pénteken írják a hímes tojást, mert az nálunk egy nagy ünnep. Akkor nem dolgozik senki, a férfiak csinálják a kesicét, a nők megírják a tojást. És szigorúan böjtölnek, beszélgetnek, tanácsokat adnak egymásnak, és így telik el a nagy hét. És eljön a csodálatos ünnep, és megint eltel egy esztendő. Hát remélem, hogy nagyon sok ember megszereti, megszívleli, megcsodálja, és neki fog. Aki nem, az gyönyörködik benne, és mindenkinek kívánom kellemes húsvétot, nagyon-nagyon sok locsolót,